we say hello. People Zero. are zero. We're here. There Itt you vagyunk go. tehát. I start to see everyone's name. Már is Now, látom if I az come érkezőket, to the legalábbis a nevüket. screen, I want to say hello to each and every one of you. Oh, there you are. I'm starting to see you in the chat. Things have changed. Oh, Maria Clara, I'll have you do the, Barbara, do you want Maria Clara to do the translation, or do you? I can do the translation once Okay. we are transmitting. So les pedimos a todos unos minutitos que vamos a empezar a transmitir en vivo. Okay. Just a couple of minutes. Okay. So we can start live in YouTube. Always something. We've had a little bit of a challenge today. You know, I always like to be to the minute. Aquí tuvimos un pequeño desafío. Pici nehézségekbe ütköztünk itt a legelején. To meeting, and apparently that's causing some challenges for people to be able to get in. Mivel a webinárról a meetingre váltottunk, és ez kis nehézségeket hozott azok számára, akik be akartak lépni, legalábbis egy kevesek számára. We're being on YouTube. We are live in YouTube at this moment. We're somewhere out there. Estamos en algún lugar por ahí. És a YouTube-on is ott vagyunk most élőben éppen. De már most látlak benneteket. So I love looking at my screen and seeing your beautiful faces and saying hello. Nagyon jó, és nagyon szeretem látni a csodás kis arcocskáitokat, a neveteket. Están ahí todos saludando. I'm not going to say people's names because you know me. I'll then be here all day just enjoying. I'm looking at each one of you. I'm so excited for today. Look at you all. Nem fogom sorolni a neveket ma, pedig szeretném, egész napot ezzel tölthetnék. És nagyon, nagyon izgatott vagyok most a mai hangolás kapcsán. Ma reggel már 4-kor felkeltem. What we're going to do, first I want to welcome each one of you, you beautiful evolutionaries. De először is szeretnélek köszönteni benneteket, csodálatos evolúciós lényeket, evolúcióteremtőket. Mindig csodálatos dolog így együtt időt tölteni a most időben, vagy egy másik most időben, amikor a felvételt nézitek. De addig is itt vagyunk, a helyen és időn túli térben, ahol mindannyian összekapcsolódunk. We start to co-create the foundational energies for the new activation. És a mai alkalmunk arról szól, hogy elkezdjük együtt teremteni a következő sorozatunk alapjait. And this activation is the power of purpose, Főnix style. És ennek az aktiválásnak a címe a szándék ereje Főnix stílusban. És ahogy ezeket a megalapozó energiákat teremtjük együtt, az aktiválás mintáit is tovább társteremtjük, amelyek ott lehetnek alapként számunkra, és meg is oszthatók majd a világgal. És már most látom, hogy mennyire támogatóak lesznek ezek az energetikai minták. Ma és továbbra is. My own description of purpose came through for me, and I'm going to play with that in these coming weeks. És 5 perccel azelőtt, hogy elkezdtük volna, and 5 minutes before we went live, and my own description of my own purpose
saját szándékom, saját célirányom leírása valahogy megjelent előttem, és a következő hetekben ezzel fogok játszani. But I know for sure in my heart one of my reasons for being. De tudom biztosan a szívemben, hogy az létezésem egyik oka az, hogy bátorítsak mindenkit, akivel találkozom, hogy olyan ragyogó és erős legyen, amennyire csak tud. És én ezt tudom a végtelen szeretet energiájában, amelynek nincs vége és kezdete. És ugyanúgy arra is továbbra is bátorítok mindenkit, hogy mindenki főnixként éljen. A főnix igévé válik számomra. És mindig ilyen formában, hogy egyre erősebben létezzünk. És ennek egyik formája az, hogy energetikai nyelven szóljunk, energetikai nyelvet használjunk, energia mintákkal. És így visszanéztem, hogy mennyi aktiválást hoztunk létre az elmúlt években, meg fogom őket számolni, hogy mennyi is van belőlük. De annyit biztos, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy együtt, egymás mellett álljunk, és bátorítsuk egymást, hogy olyan erősek és ragyogóak legyünk, amennyire csak tudunk. Nézlek benneteket ismét. Nagyon szeretem látni magunkat. Ez csodálatos. So we have my plan for today. We have some slides. We'll go through a few of the principles for us to create coherence. A mai alkalomhoz a terv az, hogy megnézzünk egy PowerPoint prezentációt, diakép prezentációt, hogy ez mind koherens képpé váljon számunkra. És így ezeket a megalapozó mintákat integrálhatjuk, erre építkezhetünk aztán. A mai alkalmunk 1 órás csupán. Az aktiválás, az igazi aktiválás sorozat alkalmai pedig hát körülbelül 2 órásak mindig. És a mai alkalmunkhoz az alap energia minta már megvan, amit megerősítésnek nevezünk. A megerősítések, ezekben az aktiválások egyfajta szívverésként szolgálnak. És egy pici áttekintésként ebben az évben csak 3 aktiválást hoztam létre. Az első az evolúciós idővonalak voltak, ami valahogyan így megnyitott bennünket a multidimenziós valóságunk előtt. Aztán nem annyira régen a jelenlét ereje aktiválást csináltuk. Most pedig a szándék ereje aktiválás vár ránk. Már felkészülünk a 2023-as évre. Nagyon sok energetikai mozgás várható a következő évben. I'm going to talk about 2024 and 2025. És 2024-2025-ről szólva nem is fogok beszélni. Another energetic decision during 2024 and 2025.
Ugyanis egy másik újfajta energetikai döntés vár ránk 24-ben és 25-ben. Legalábbis én így látom, lehet, hogy ti máshogy látjátok. And then we have 2025 to 2035. Aztán ott lesz 2025-től 2035-ig tartó időszak, és a között van ugye 2030, és izgatottsággal tölt el az, amit látok. I think we're on a good path and we're adjusting our direction so we co-create what we came here to do. Úgy gondolom, hogy jó úton járunk, jó irányba megyünk, hogy társteremthessük azt, ami miatt itt vagyunk. Sandra gave us a Cryon quote. És Sandra egy Cryon idézetet hoz be. He says that she found a channeling from Cryon where he says to speak to God within rather than an outside God or even asking the universe. És ebben az idézetben az áll, hogy Cryon azt mondja, hogy a belső, bennünk lakó Istenhez szóljunk, ne valami kinti istenséghez. És oda teszi azt is, hogyha helyesen értem. És úgy folytatja, hogy legalább, hogy Cryon azt mondja, hogy most van itt az ideje ennek. Például, kedves belső Isten, mutasd meg, hogyan tudok belső békét teremteni, és így tovább. És látom a hozzászólásokat is, az alkalom után majd végigolvasom mindet. Time is still that persistent reality, you know. Beindítom az időzítőmet, hiszen az idő még mindig állandó valóságként itt van velünk. Einstein erre emlékeztet mindig. I'm pointing this out because what's interesting as I've been channeling through the patterns and the energy and getting everything in place for what we're doing today and what we will do in October, November and December. Ezt azért mondom, mert érdekes, miközben készülöttem, mindent a helyére raktam a október, november, december program kapcsán. A szándék ereje nagyobb békét fog hozni számunkra. So there is a difference between the power of presence and the power of purpose. Tehát különbség van a jelenlét ereje és a szándék ereje között. Igen, gyakorlati misztikus vagyok. Az univerzum pedig arra ihletett, hogy részletekkel dolgozzam, az isteni részletekkel, ami számomra sose jött természetes módon, úgy magától. De aközben, ahogy a szándékommal, a célirányommal dolgozom, világossá vált, hogy a csodálatos minták lakoznak a részletekben. Úgyhogy itt vagyunk most, köszöntünk benneteket a nagy kibontakozás idejében. So I just want to mention, of course, we have Barbara here translating today. Még annyit hozzátennék, megemlíteném, hogy Barbara itt van velünk, aki spanyolra tolmácsol. Maria Clara is itt van velünk, a chatfalt felügyeli. Őt is üdvözöljük, tartja az energiát is velünk. Itt van velünk Gustavo is, a portugál ajkúaknak tolmácsol. And if all is going well, Luca is speaking to our Italian-speaking community on YouTube. És ha minden jól megy, akkor Luca az olasz közösségnek tolmácsol a YouTube-on.
I see what you're saying here, Alexei. I'll talk to you later. That's good. Thank you. Látom, Alexei, amit írsz, majd később Alexei beszélünk. does the translation into Russian quite often for me, so he's already talking about the words and the meaning. Alexei gyakran orosz nyelvre szokott tolmácsolni, és már itt a szavak jelentéséről beszél a chatfalon. And for our Hungarian speaking community, Bernie will translate this in another day, so you will have it in your language. A magyarok számára pedig Bernie a felvételről fogja fordítani, hogy meglegyen. Family is calling. I see Mar is here. Hi, Mar. It's been quite some time. Yes. És látom, a család bejelentkezik itt, legalábbis számomra család. Muszáj fókuszálnom, nem lehet itt elveszni a nevek olvasásában, mert az elvesz még 5 percet. De látom a chatfalon a neveteket, a hozzászólásaitokat. Boldoggá tesz, hogy itt vagytok. Azt gondolom, hogy azért vagyunk itt, hogy bátorítsuk egymást, tápláljuk egymást, hogy olyan ragyogóak és erősek legyünk, amennyire csak tudunk, és ez jót jelent mindannyiunknak. Az energia már mozgásba lendül, nekem pedig követnem kell. Látjátok, ahogy küzdök azzal, hogy fegyelmezett legyek és fókuszált. De képes vagyok rá. Készen álltok? You have to understand, as I'm looking at your energies today, as my own purpose became clearer, I'm seeing all of you, and your energies look like a party to me. Ahogy az energiátokat látom, ebben az energiában ülve, a saját szándékom ereje is egyre erősödik, és egyfajta ünneplésként érzékelem az energiát. De elkezdjük a diakép prezentációt, készen vagyunk rá? So, here's our banner. Living energetically aware. This is a series that we will keep putting out there into the public. I have several things planned for the coming year of 2023 that look really good. Energetikailag éber életet élve, ugye ez a banner, ezt a címszót a 2023-as évre is majd átvisszük, több dolog is már sorakozik nálam, de ez most a szándék ereje Főnix stílusban aktiválásra vonatkozik. Következő mesteraktiválás sorozatunk körülbelül 7 hetes lesz. Együtt fogjuk tölteni. Következő képünk ez. És hogy egyre jobban összehangolódunk, és egyre jobban összekalibrálódunk egymással, és ahogy válaszolunk együtt, úgy az energiáink is összehangolódnak, és nagyobb koherenciába kerülnek. Mindig azt mondom, hogy emlékezz rá, hogy saját belső bölcsességednek megfelelően kalibrálódsz, válaszolsz. Egy specifikus rezonanciát tartok én magam, ti pedig a saját belső bölcsességetekkel összhangban válaszoltok rá, hiszen ti mondtok igent önmagatoknak. Again, another good thing, especially as we come into the unique and united energies, which we will be building together more and more. Az egyedülálló és az egyedi és egybeforrott energiákat továbbra is építjük ezzel. Ezzel a képpel a Főnixnek adok tiszteletet, amely ott lakozik mindannyiunkban. Each one of us has our stories, our life experiences where we've had to rise again and again. Mindannyiunknak megvannak az élet tapasztalásaink, amikor újra és újra fel kellett támadnunk.
Ezt időnként mosollyal tettük, Sometimes we've done that with tears. máskor pedig könnyekkel. But you're here today and you're watching this or listening to this. You have your Phoenix story. You have your Phoenix strength. De ti, akik most itt vagytok és ezt hallgatjátok, nektek is megvannak a saját Főnix történeteitek. And we are here to channel through to become more and more of who we are, as much as we can in this body, in this És lifetime. azért vagyunk itt, hogy egyre többet közvetítsünk önmagunkból, abból, akik vagyunk, amennyire csak képesek vagyunk rá, ebben a testben, ebben az életben. Again, I want to just reaffirm the great evolution. We are in the great evolution. Tehát a nagy kibontakozást éljük, ezt megerősítjük. I know this is also called the shift. Tudom, hogy a váltásnak is szokták hívni. 27 years ago, when Stephen and I first heard the word shift, we actually produced a ton of t-shirts and sold them all. 27 évvel ezelőtt, amikor először hallottunk a váltásról, a shiftről angolul, egy sor pólót gyártattunk, Right across the chest it said shift happens. amire az volt nyomtatva, hogy a váltás megtörténik, de ez ilyen szójáték angolul. I see that out in our community all the time. Now we know shift happens. Shift hits the fan, shift comes into our lives, it's there. És hát tudjuk, hogy a változás történik, ez ott cirkulál a közösségünkben. A shift és a shit angol szó nagyon hasonlít egymásra. A shift váltást jelent, a shit pedig hát, hogy szar dolgok is történnek az életben. De ezt is át lehet váltani. De itt vagyunk tehát a nagy kibontakozásban, és most már hozzáférhetünk több információhoz, több tudáshoz, többféle kódokhoz, hogy felgyorsítsuk a bölcsességünk és erőnk kifejeződését. To understand and express what does it mean to live energetically aware in our daily lives. Ugyanakkor számunkra a nagy kibontakozásban az is lehetővé válik, hogy energetikailag éber tudatban élhessünk a napi életünkben. És azt gondolom, hogy egyre többeknek ez izgalmas dologgá válik, és fontos megtanulni az energia nyelvét, hogy azzal kommunikáljunk egyre jobban. Ugyanakkor a legértékesebb forrásunk mesterévé is válhatunk, személyes energiánk mesterévé. Ez is egy folyamatos dolog. Ismerhetitek a mantrámat, hogy van idő, amikor nyugalomban maradunk és semmit nem csinálunk. Ez rendben van. És van olyan idő, amikor igenis cselekedni kell, és helyesen irányítani, és tisztán irányítani az energiánkat. És ez is egyre fontosabb, hogy egyre jobban megerősödjünk ebben a képességünkben. A nyugalomban maradás és a cselekvés egyensúlyában. A nagy kibontakozás része az is, hogy tudjuk, hogy egyediek és egybeforrottak vagyunk, személyes és kollektív síkon. Rendkívül sok megosztó energia található a világban, ezt mindenhol láthatjuk. De az alatt ott rejlik az egyedi és egybeforrott energia, amely születőben van. Úgyhogy tartsátok meg az erőtöket, fejlődünk tovább. Itt a következő képünk.
is already the fulfillment of your purpose. Ezt már tudhatjátok, hogy a merő jelenlétetek már a szándékotok, célirányotok beteljesülése. Or your body presence, your soul presence, and your spirit and infinite love helps guide you. És aztán a test jelenlétetekkel, lélek jelenlétetekkel és a végtelen szeretet szellemiségetekkel tudtok irányt találni. És vezettetést, vezérlést találni a szándékotok, célirányotok. Van. Hiszen ezáltal megláthatjátok, hogy erősnek érzitek magatokat a szívben, hogy hol érzitek magatokat teljesebbnek. Ez a diakép nem egyfajta Photoshop. Úgy hívom ezt, mint az én táblámat, vagy ilyen képernyőmet, amikor kilépek a kertembe, és egy nappal azelőtt, hogy ez megjelent az égbolton, éppen befejeztem a csatornázását az elsődleges energiáknak ehhez a sorozathoz. And I looked up at my whiteboard in the sky and it was all clear and I said, gee, it'd be really nice to have some sort of cloud image. What do you have? És hát felnéztem az égboltra, a táblára, és arra gondoltam, hogy jó, nagyon tiszta az ég. Jó lenne valami üzenet. Én itt a sivatagnál élek, úgyhogy legtöbbször tiszta az ég, és süt a nap. De másnap egy kis monszún maradék volt a levegőben. És természetesen addigra már elértem ahhoz, hogy természetesen a végtelen szeretet energiájában történik minden, és a magas szívközpont hordozza ezt a csodálatos rózsaszínes energiát. És felnézve az égboltra láttam ezt a csodálatos arany lényt, aki a rózsaszín energiát, vagy magas szívenergiát sugározta kifelé a felhők között. Nagyon tetszik ennek az üzenetnek, vagy ennek a képnek az üzenete. Vegyetek egy mély lélegzetet. Ez mi vagyunk. Következő képünk. Gyakran láthatjátok ezt a képet, hiszen sokszor megosztom, főleg amikor a saját történetemet mesélem el, amikor a kezdet és végnélküliség tapasztalatáról beszélek a végtelen szeretetben. De ma ez a kép mindannyiunkhoz szól, arra emlékeztet bennünket, hogy meg tudjuk nyitni jobban a szívünket, hogy mi is csatornázzuk ezt az erőteljes szeretetet. Hogy tudjuk ezt a frekvenciát behozni, a végtelen szeretetét, melynek nincs kezdete és vége, az idegrendszerünk számára. Az idegrendszerünkön keresztül, a fizikai lényünkön keresztül, mentálisan, érzelmileg, spirituálisan mennyit tudunk ebből csatornázni. Evolúciós mániákus vagyok,
to be with Lee Carroll again in Seattle. És nemrég lehetőségem nyílt arra, hogy Lee Carroll-lal adjak elő Seattle-ben, And I used the élőben. slide to open up that event, my part of the event. És ezt a képet használtam akkor is, hogy az én részemet bevezessem. Az egyik dolog, ami Crionhoz vonzott, I invite you to hold the full charge of your being in your heart graciously. Crion azt mondta, arra hívott minket, hogy a lényünk teljes töltését hordozzuk a szívünkben. És a résztvevőknek ott azt mondtam, és másoknak is azt mondom, hogy nem állok meg addig, amíg minden egyes sejtemben ez a töltés lakozik. Úgyhogy evolúciós mániákusokat látok mindenhol. Ti se álltok meg addig. And so this is where we are at this point. The graciously part may take a little work, but we'll get there. Az egy kis időbe fog telni, hogy ezt mind könnyed eleganciával tegyük, ez egy kis időbe fog telni, kis munkába. Let's take another look here. Let's go to the next. De nézzük a következő képet. So then I often use this slide to talk about the expansion of consciousness. Well, we're all in it. Ezt a képet szoktam használni a tudat kiterjedéséhez, hiszen ez mindannyiunkkal szintén történik. And for our time together in this activation, and we're starting it now. So today, begin to ask your questions. Who am I now? És az aktiválás már ugye ez az egész ma kezdődik, tehát tegyük fel a kérdéseket önmagunknak már most, mint az első. Ki vagyok én most? What would I like to contribute in service and support, or how would I like to contribute in service and support? Mit vagy hogyan szeretnék hozzátenni az egészhez, szolgálatban, támogatásban? In the energy of infinite love, why? És a végtelen szeretet energiájában miért? Personal to you as you're going to redefine, reassess, and maybe even bring through new facets of your purpose. És ez személyes mindannyiunk számára, hogy újra definiáljuk, újra áttekintsük szándékunk, célirányunk, miértünk, különböző oldalait, arculatait. Elektromágneses természetünk megértése a következő kép, hiszen most már 30 éve az univerzális kalibrációs hálót tanítom. Az IMF kiegyenlítő technika létrehozójaként, ugye a személyes elektromágneses természetünk embertől emberhez. És amikor elneveztem, vagy ezt az információt megkaptam, azt is megkaptam hozzá, hogy egy nap az emberek megértik az elektromágneses természetünk fontosságát. Egy kicsit várni kellett rá, elég hosszan, de már itt tartunk. És a te részed ebben annyi lehet, amennyit te szeretnél. Bármi, amit kifejlesztettem, létrehoztam, mások kezébe is oda tettem. Következő. A jelenlét ereje aktiválásban is láthattuk már ezt a képet. Az univerzális kalibrációs hálód a tudat tóruszod. Nagyon sokféle tóruszképet lehet találni, de ez teljesen ideillik.
Ez teljesen beleillik abba, amit én is láttam az évek során. And what you all have been working with every time we're together with new tools. És amivel ti is dolgoztok, amikor ezekkel az új eszközökkel dolgozunk együtt. Okay, let's look at the next slide. Következő. Vamos a la siguiente lámina. Well, thanks to Angelis and her friend Rosa, we are starting to have another image to look at of the Universal Calibration Lattice. És Angelisnek és Rosának köszönhetően találtunk egy másik, vagy egy újabb képet, hogy ezt a hálót szemléljük. Ez te vagy. Egy pillanat erejéig érezd át. Ez te vagy, ahogy koherenciát építesz a jelenléteddel. So we're going to keep understanding this. I'm going to review just a couple principles that we had before, and then we go to our affirm. Y vamos a continuar egy picit még áttekintjük ezeket a pontokat, mielőtt a megerősítés részhez érünk. Igen, nagyon szép ez a kép. All right, next slide, please. Következő kép. So as you can see, Rosa made an image for us very close to what we have that I showed you the last time we were together. I really like it. És Rosa készítette ezt a képet számunkra. Nagyon tetszik. Okay, let's just, next slide please. We have a little bit of linear review here. Még egy picit tovább hajtva ezt a lineáris áttekintést. So, we are multidimensional and we still have linear dynamics we live by. Multidimenziós lényekként vannak lineáris dinamikáink is, amiket élünk. The energy of our history, remember, for those of you that know, we have made a decision that the energy charges of our history are behind us. Tehát ott van ugye a múltunk, a történetünk, a hátunk mögött lévő energiahúzalokban tárolódva. Information in these spheres of light holding the energy and information, knowledge of our story, our history. Információk, tudás az életünkkel kapcsolatban tárolódik ezekben a fénygömböcskékben, igen. És választhatunk, hogy mi az, amit erősíteni kívánunk, aktiválni kívánunk, vagy hátrahagyni. We then are reshaping the reality we choose to co-create now. Azzal pedig újra formázzuk a valóságot, amit választani kívánunk most. A most pillanatában pedig a tórusunkban, a magtóruszban rá lehet tekinteni a potenciáljaink energiájára, ami előttünk található. Ezek az előttünk lévő fénygömböcskék tele vannak jelenléttel, potenciálokkal. És ez érdekes lesz majd, amikor a Föld elektromágneses természetét is megvizsgáljuk. Hiszen akkor majd valamilyen, ami hozzánk passzol, illik, azt fogjuk megkeresni a Föld elektromágneses terében is. Hogy összepasszoljon az elektromágneses rezgés a saját rezgésünkkel. Aztán pedig elképzelheted az energiát, a kapok energiáját a bal oldalon, az adok energiáját pedig a jobb oldalon. Következő kép. So we're creating, like sorting ourselves out as a multidimensional being.
Ez egyfajta ilyen átrendeződés, amit mi végzünk magunkkal multidimenziós lényekként. Hogy tisztábban tudjunk gondolkodni koherensebben multidimenziós lényként. Ezt már a jelenlét erejében is mondtuk, és most a szándék erejében is megjelenik. On a multidimensional level, the information is present in every cell of your body, every layer of your DNA, every light fiber of your being. Multidimenziós szinten az információ jelen van tested minden egyes sejtjében, DNS-ed minden egyes rétegében, lényed minden egyes fényhúzalában. Your toroid of consciousness will help you sort yourself out as you channel more of who you are. És az univerzális kalibrációs hálót tudatosítva, az hozzásegít, hogy átrendezd, elrendezd magad. És ez rendkívül fontos a változásnak ebben az idejében. Még néhány további kép vár ránk, amit megnézünk. Tenemos esta imagen para nosotros. I just spoke a few minutes ago about how we're going to work also with the electromagnetic nature of the earth. Az előbb említettem, hogy a Föld elektromágneses természetével is fogunk majd dolgozni. In the first part of the activation, we'll be working with You Are Unique, Your Power Purpose Phoenix Style. Az aktiválás első blokkjában azzal fogunk dolgozni, hogy te egyedi vagy a szándék erejében. A második blokkban pedig, hogy mi egybeforrottak vagyunk a szándék erejében, Főnix Stílusban. Következő. You saw this before. When we work with the lattice, we've always worked with the energy 60 centimeters, 24 inches away from the body. Amikor a hálóval dolgozunk, a 60 cm-es körzetben körülvevő energiával dolgozunk, testünket 60 centire körülvevő. Itt kalibráljuk egyéni jelenlétünket erősebb koherenciába és magasabb rezgésbe. De természetesen a jelenlétünk túlmegy ezen a 60 cm-en, az egyetemes mezőben kisugárzik. Vagy túlsugárzik azon. Következő kép. Hagamos esto juntos. Csináljuk ezt együtt. As wise, wholehearted, multidimensional me, I ask. Bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagamként megkérdezem. Pregunto. What is the loving inspiration I receive from the unified field? Mi az a szeretetteljes inspiráció, amit az egyesített mezőből vagy mezőtől kapok? Hogyan tudok hozzátenni ehhez, vagy hozzájárulni ehhez bölcsen, támogatásban és szolgálatban? Kivel tudok kapcsolódni teljes szívből? Ahogy mindannyian evolúciót, fejlődést, ragyogást, sugárzást hozunk be egy új szinten, az evolúciós lények új közössége is születőben van. So there will be many more questions as we work with the activation, but I wanted to give these today so you could start to work with this right away. Lesznek majd további kérdések is az aktiválásban, de ezt a hármat így ki akartam ide tenni kezdésként. Most vegyük le a diaképeket egy pillanatra. Szeretnélek megnézni benneteket ismét. Hello everybody, this is so exciting. Nagyon izgalmas ez az egész. Mosolyogtok, látlak benneteket. Sorolhatnám mindenki nevét, ezt ti vagytok.
Thank you for being here. Köszönöm, hogy itt vagytok. Muchas gracias por estar aquí. All right, we're in this together. Együtt vagyunk ebben. Are you evolutionary maniacs? Ti is evolúciós mániákusok vagytok. Does that translate well, maniac, I hope? Remélem le lehet ezt jól fordítani. Oh, good. Mániákus. Igen. There we go. Y ahí vamos. All right, let's come back to this very quickly now. Vamos a volver a esto. De nézzük tovább a képeket. In just a moment, Már we're is. going to do the affirm, but I wanted you to see this. The power of purpose brings us to a peace-filled empowerment for all. Mielőtt a megerősítést átéljük, szeretném, ha ezt megnéznénk. Tehát a szándék ereje, békével telt kiteljesedés mindenki számára. We're having to work very hard with what it means for everyone to have food and shelter and the opportunity to learn. És tudom, hogy jelenleg is keményen kell dolgoznunk azért, hogy mindenki feje fölött legyen tető, ennivaló az asztalán. A kihívások pedig újfajta módokat hoznak létre ehhez. Nem tudom, hogy ez mikor lesz majd kész, de ti és én is mindannyian része vagyunk And I know ennek. what it's like in my own world, having, and some of you may be facing to make sure you have, I'm okay now, but it wasn't too long ago. Was there be enough food? Can I keep my shelter? Can I continue to learn and grow in such stress? És tudom, hogy vannak köztetek is, akik felteszitek ezeket a kérdéseket, mint én is, nem olyan régen még, hogy lesz-e tető a fejem felett, elég ennivaló, tudok-e funkcionálni ezzel a stresszel. Ez mind-mind kalibrálódás. I can feed myself well. I can provide shelter. I can continue to learn and teach. We're all students and teachers. És vannak, akik azt mondják, igen, képes vagyok rá, van, el tudom magam látni, és tudok közben tanítani, tanulni, hiszen mindannyian tanítványok és tanárok vagyunk, tanítók vagyunk egyszerre. És ezért adom a kezetekbe ezeket az eszközöket is, hogy ki tud fejleszteni a saját hangodat, jelenlétedet, képességeidet, adottságaidat. És szeretném megköszönni, hogy lehetővé teszitek számomra, hogy ezt tegyem. És biztosíthatlak róla benneteket, hogy ilyen 8-as mintázatot hozunk ezzel létre. Tehát ez a lehetőség ott van mindannyiunk számára. Még néhány kép vár ránk, úgyhogy vegyetek egy mély lélegzetet, ezeket még megnézzük. Like we'll go about 10 minutes past our time today, not much longer. Talán egy icipicit túlmegyünk majd az időn, de nem túl sokat. But it was important. The energy looks really good. You are very strong. De az energia nagyon-nagyon jól néz ki, nagyon erősek vagytok. Mindannyiunk számára, saját világunkban és az egész világban is nagy változás zajlik. Azért vagyunk itt, hogy fejlődjünk, megfejlődjük magunkat. Azt gondolom, hogy az evolúciós, a fejlődni képes lények az válik erősebbé, nem pedig az ilyen forradalmiság, ami szolgálatunkra volt a múltban.
Erre emlékezhetnek azok, akik elvégezték a jelenlét ereje aktiválást. A jelenlét pedig a saját szándék vagy célirányt is segíti, ugye? Része a szándék vagy célirányunk alapjainak. Amikor tudatosítod a saját tudattórusodat, univerzális kalibrációs hálódat, tehát kérlek, hogy ezt tudatosítsd most, hogy ez te vagy, ahogy az alsó centrumodra összpontosítasz, feltelted a kérdést, mi az isteni hajtóereje test jelenlétemnek? Azt is felteheted, azt a kérdést is, hogy mi az isteni hajtóerő a test tudatomban. A következő képünkön kell segítségével a felső centrumra kérlek, hogy fókuszálj a lélek jelenlétedre. És tedd fel a kérdést, mi az isteni hajtóereje a lélek jelenlétemnek? Az isteni hajtóerő képviseli a szándék célirányt is. Hallgatjátok önmagatokat, ez nagyon jó. Nagyon jó érzés. Következő. A végtelen szeretet jelenlét szelleme, és ahogy a magtudatodra fókuszálsz, mi az isteni hajtóereje a végtelen szeretet szellemiségemnek, szellememnek? Az isteni hajtóerő tehát a szándékot, a célirányt is képviseli. Most levehetjük a diaképeket. Nagyon jó. So we work with body presence, soul presence, spirit presence. Tehát a test jelenléttel, a lélek jelenléttel, és a végtelen szeretet szellemiségével dolgozunk. Redefining, reassessing, understanding more of our power of purpose. Ahogy szándékunk, célirányunk erejét jobban áttekintjük, újra definiáljuk. Úgyhogy ahogy belépünk abba a térbe, amely túl van minden téren és időn, vagy helyen és időn, érintsük meg egymást kicsit jobban, és ahogy ilyen módon érintjük meg egymást, érezhetsz egy kis bizsergést vagy hőmérsékletváltozást a kezedben. Mély lélegzet. Tiszteljük meg egymást és önmagunkat is a végtelen szeretet energiájában. Helyezd a kezedet a szívedre, és erősítsd meg önmagadnak. A végtelen szeretet energiájában bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagam vagyok. And then please, this is the affirm. Let's work with the calibration of the energy in this way. És aztán ebben a megerősítésben dolgozzunk egy kicsit az energiával, ilyenfajta kalibrálódásban. Két lábfejemre és az alsó centrumomra összpontosítok.
Tisztelettel kérdezem a Le testemet. pregunto, le pido respetuosamente a mi cuerpo. Every cell of my body, every layer of my DNA, every life fiber of my being. A cada célula de mi cuerpo, Testem minden egyes sejtjét, DNS-en minden egyes rétegét, lényem minden fényhúzalát. Testjelenlétemnek mi az isteni hajtóereje? Then, what is my power of purpose, Phoenix style, now? És mi szándékom erejének ereje most Főnix stílusban? Mély lélegzet, s légy békében. And then I focus my attention within my crown center, on top of my head, and within my center above. Aztán pedig a fejtetőmre, a koronaközpontomra és a felső centrumomra fókuszálok. I wholeheartedly ask my soul presence. Teljes szívből kérdezem lélek jelenlétemet. That is throughout every cell of my body, every layer of my DNA, every life fiber of my being. Mely jelen van testem minden egyes sejtjében, DNS-en minden egyes rétegében, lényem minden egyes fényhúzalában. Lélek jelenlétemnek mi az isteni hajtóereje? What is my power of purpose, Phoenix style, now? Mi szándékom ereje most Főnix stílusban? Breathe deeply and know your peace. Lélegezz mélyen és ismerd a békédet. Very nice. You are shifting energetically throughout your entire being. Energetikailag már is változások indulnak be teljes lényetekben. Working specifically with the energies of responsibility. A felelősség vállalás energiájával dolgozva specifikusan, és a torokközponton való kifejeződéssel. I just want to let you know as I've worked with the new sequencing for the first part of this activation. Ahogy az aktiválásnak ezt az első sorrendjét végezzük. Minden kifejeződés a torokközpontnál teljesedik ki. And I forgot that, and just now when we got to this part, all of you had this beautiful, infinite spiraling energy across your shoulders, the back of your neck, and through your throat. És mindannyiótoknak egy csodálatos, spirálozós energia jelenik meg a vállainál, toroknál, nyaknál. Csodálatosan mondtok igent önmagatoknak. És a megerősítés utolsó része. I focus my attention within the entire length of my physical body and within my core consciousness. Figyelmemet teljes fizikai lényem hosszára összpontosítom, energiám központi csatornájára. Örömmel kérdezem végtelen szeretet jelenlétem szellemiségét, a szeretetet, melynek nincs kezdete és vége. És jelen van testem minden egyes sejtjében, DNS-em minden egyes rétegében, lényem minden egyes fényhúzalában. A végtelen szeretet jelenlétemnek mi az isteni hajtóereje? Mi a szándékom ereje most Főnix stílusban? Lélegezz mélyen, és éld a békédet. Observe what you may feel
sense, imagine, or think about. Figyeld meg, amit érzel, érzékelsz, gondolsz vagy képzelsz. It's a beautiful expansion of consciousness. Csodálatos tudat, tágulás ez. One more deep breath. Még egy mély lélegzet. All right. I'd like to ask you all, what are you feeling now? Szeretném megkérdezni tőletek, mit éreztek most? Wonderful, good. I feel myself, yes. Csodálatosan. Peace, sweet tears, acceptance, Béke, elfogadás, könnyek, integration and wholeness, integrálódás, teljesség, feeling something change, valami változott, infinite stillness, végtelen nyugalom, love, szeretet. peaceful, and with excitement at the same time. I know. Békésen és izgatottan egy időben. Okay, and you may be feeling energy moving through different parts of your body because you're already setting up the calibration. This is just the beginning. És érezhettek energiát a test különböző részeiben, ez is már megalapozza a kalibrálódást. Ez csak a kezdet. I feel wholeness, someone says. A lot of energy moving through the back. Oh, yes. Kundalini has many different facets of it, you know. Hátul erőteljes energia áramlás. A kundalininek is nagyon sokféle arculata van. Hála, fény, nyugalom. Yes, I know this is Yom Kippur. For those of you that are here, thank you. Igen, tudom, ti, akik itt vagytok, hogy épp Jom Kippur van. This is beautiful. United in infinite love, wisdom, power and spirit. Egyesülve a végtelen szeretetben, békében, Energized all over your body and all around you. Good. energiával feltöltődve a testben és a test körül. This is wonderful. Ez csodálatos. I want to thank each one of you for joining us today. Szeretném megköszönni mindnyájatoknak, hogy itt voltatok I velünk know ma. we had a little bit of a challenge getting together today. Kis kihívás volt a legelején. We have plenty of room for everybody, so I'm not exactly sure what all happened. Elegendő hely van minden résztvevőnek, úgyhogy nem tudom pontosan, mi is történt. On YouTube so that you all could join us for those of you that could not come here. De akik valamilyen okból fogva a Zoomra nem jutottak be, a YouTube-on is tudták követni. It's been a week. Jó kis hetünk volt I ez. wrote all of you, even my website started to give off a message that was not in alignment with our purpose. Hiszen olvashattátok korábban, hogy a weboldalunk is furcsa üzenetet írt ki, ami nincs összhangban a szándékunkkal, célunkkal. Not so big, but not one I like. Egy kis kihívás, nem hatalmas, de mégis olyan, ami nekem nem annyira tetszik. So look at it this way. We De nézzünk rá erre így. A kihívások lehetnek olyan alkalmak, hogy jobban meghatározhatjuk, újra definiálhatjuk magunkat. Közösséget alkotunk, erősíthetjük, bátoríthatjuk egymást, hogy olyan ragyogóak legyünk, amilyenek csak tudunk. As we finish up the year 2022 and we move into the year 2023. És nézzük meg, hogy mit tudunk együtt megtenni, ahogy lassan befejezzük a 2022-es évet, és belépünk a 2023-as évbe.
Elnézéseteket kérem, hogy nem tudom felolvasni az összes nevet itt, de utólag mindent elolvasok. Good, good. Let me just see. I want to take one more look. Okay. Még egy pillantást vetek. Okay, energetically to bring forth more of those talents, skills and abilities that you're ready to continue to develop. Energetikailag behozni ezeket az adottságokat, képességeket, melyeket tovább lehet fejleszteni, és kifejezni a saját életetekben, megosztani másokkal. Yamo everybody. I'm so enjoying what we are building here. Nagyon élvezem, amit itt együtt építünk. This is a time of new beginning. Ez az új kezdet ideje. A very important time. Nagyon fontos idő. An honor to journey with you. Megtiszteltetés veletek együtt tartani ezen az úton. Until the next time. A legközelebbig. Loving us. Szeretem magunkat. Yeah.